8 вересня 2024 року. Старий центр. Mikor meg lesz? Старый центр Баймара. Köszönjük szépen! Szókincs bővítés projektünket hallottátok, mert a gyerekek, ha egy szót megtanultak ezen a koncerten, az nem más, mint a krumpli lángos, de legalább nem csúnya szó, na, az is valami. Köszönjük szépen, és bemutatjuk most nektek a klippes nótánkat. A klip most nem lesz hozzá, de a klippet megtalálhatjátok az interneten. Hogyha a koncert után idejöttök hozzánk, adunk nektek okos matricát, és az okos matricáról azonnal rá fogtok majd találni erre a bizonyos klipre. A dal címe 4 kézláb, ami egy igazi horror történet. Nem, az tegnap este volt, várjál. Erre is majd szeretnék kitérni. Tehát ez egy horror történet szülői szemszögből, illetve kisbaba szemszögből, hogyan is látják a szülők az ő életét, amikor még éppen nem indul el, de már tud 4 kézláb közlekedni a lakásba. Természetesen nem a játékait találja meg legelőször, hanem a mobiltelefont, a laptop kábelt, felmászik a könyvespolcra, legalábbis próbál, aztán magára rántja. Szóval ezekről a dolgokról szól ez az igaz történet, és ahogy mondani akartam, ez a 4 kézlábas időszak majd egyszer vissza fog térni, de ez már a főiskola egyetem időszakában lesz.
vagy a fesztivál szombati éjszakáján, mikor már elmúlt 18 éves a kisbaba. 4 kézláb tehát. Én még csak egy baba vagyok, 4 kézlábon araszolok, meghúzom a macska farkát, ha időben nem megy arrába. Itt hagytál, hű, ez de jó, biztos, hogy nem nekem való, megkóstolom, hát ha finom, vagy ha nem, hát megnyálazom. Mert 4 kézláb a világ, most még kicsit furán, másképp látom innen, mit szabad és mit nem. 4 kézláb a világ, most még kicsit furán, másképp látom innen, mit szabad és mit nem. Lehet, hogy végig kicsi vagyok, sok dologról nem is tudom, megrákcsálok, amit látok, a veszélyektől nem hátrálok. Fellapozok egy-két könyvet, hát ha akad még pár ötlet, képek nélkül nem túl izgi, így megpróbálom lebűfizni. 4 kézláb a világ, most még kicsit furán, másképp látom innen, mit szabad és mit fut. 4 kézláb a világ, most még kicsit furán, másképp látom innen, mit szabad és mit nem. Hozzá itt egy konnektor, ezt nem szabad, tudom jól. 1000 játékom szerte szét, nekem ez mégsem elég. 4 kézláb a világ, most még kicsit furán, másképp látom innen, mit szabad és mit nem. 4 kézláb a világ, most még kicsit furán, másképp látom innen, mit szabad és mit nem. Köszönjük szépen, ez még mindig a Csibót, a zenekar itt a színpadon, ti pedig a kedves közönségünk vagytok, a legkitartóbbak, és igazából egyre többen ide jönnek, nézik, hogy kik ezek itt a színpadon, miről énekelnek, gyermekműsor folyik a színpadon, tehát biztos, hogy nem lesz a kör közepén.